Tisztelt szülők! Október 22-én iskolánk az 1956-os forradalom 68. évfordulójára emlékezik. Ünneplő viselete kötelező. Jaj, már megint ez a fehér ing, gombos is, és még ez a cipő és folton kikötődik, és utálom ezt a ronda nadrágot. És minek ez? Hogy minek ez? Hogy emlékezzünk, hogy tisztelegjünk. ...68 éve történt. Sokan meghaltak, magyarok voltak, férfiak, nők, gyerekek, hétköznapi emberek, akik kiálltak azért, amiben hittek. Hitték, hogy a szabadság, a béke, a jog, az emberi méltóság az alapvető. Még egy olyan korban is, ahol Magyarországot megszállták, kifosztották, elnyomták, amikor az ember csupán a gondolataiért is börtönbe lehetett vetni. De őket nem lehetett megfélemlíteni. Kiálltak azért, amiben hittek. A szabadságért, a te szabadságodért és a mi szabadságunkért. És ezért hősökként gondolunk rájuk, kiknek emlékét kötelességünk megőrizni. Megszállók és hősök? De hát mi történt itt 68 évvel ezelőtt? Itt ez a könyv. Tavaly a sulival moziba mentünk október 23-án, és megnéztük az ebből készült filmet. Egy kisfiú csupán 12 évesen naplóba írta, hogy miket látott ezekben a napokban Budapesten. Persze a forradalom nem ezekkel a napokkal kezdődött. A második világháború után minden megváltozott. Magyarország a vesztes háború után romokban állt, a megszálló német hadsereg nyomába járó pusztítás, majd az átforuló háború is okozta rombolás, gazdaságilag is tönkretette az országunkat. A felszabadító, dicsőséges vörös hadseregről pedig hamar kiderült, hogy egy kegyetlen és elnyomó rendszer katonai gépezete, amely nem a szabadságot hozza meg az országra, hanem egy még keményebb diktatúrát. Magyarország a Szovjetunió mintájára kommunista ország lett. Hosszú évekig a Rákosi rendszer személyi kultusza esztelen gazdasági és politikai intézkedései súlya alatt szenvedett az ország. A retteget diktátor Sztálin haláláig nem is lehetett gondolni arra, hogy helyzetünk jobbra fordult. Halála után azonban újult erővel támadt fel az emberek vágya egy igazságos jogrendért, és elérkezett az a pillanat, amikor az ifjúság kimondta egy egész nemzet szavát: elég.
De a békés tüntetésből hamarosan véres harcok lettek. Magyarország területére szovjet tankok és katonák érkeztek, mely megkezdődött a harc a szabadságért és az életükért. A Forgősze nevű hadműveletekben 60 000 katona és 17 páncélos hadosztály indult meg ellenünk. Nem győzhetünk ekkora túlerővel szemben. A forradalmat vérbe folytatták. Sok száz halott csak a fővárosban. A sebesültek száma több 10 000-re ugrott. Budapest romokban megért. Majd megkezdődött a megtorlás. 10 000-ek menekültek el az országból. De a szabadság után elérő vágyat már nem lehetett elfolytani. Az eszme tovább élt a szívekben. Még 34 évig voltak magyar földön megszállók, majd 1990-ben az utolsó szovjet katona is elhagyta hazánkat. Csak ekkor vált igazán szabaddá az országunk. De ki szabad? Szabad, aki a bajokat bírja,